Sziasztok! Tudom, arról volt szó az előző rész végén, hogy vele folytatjuk a következő részben, és kihagyjuk a két laptopot, ami még az elmaradáson volt. Viszont sajnos a másik csomagom azóta is el van veszve a postán. Itt 29-e óta nem volt semmilyen update a Same Day-től, és nagyon úgy tűnik, hogy egy jó darabig nem is lesz. A magyar oldalon még meg se kapták a csomagot, úgyhogy ez még a feladó oldalán valahol el van veszve, és nem tudnak vele semmit sem csinálni, úgyhogy várnunk kell addig, amíg automatikusan nem törlik a rendelést, vagy valamilyen csodával határos módon meg nem érkezik. Viszont addig is folytatnunk kell. Én ővele ugye a háttérben dolgozom, ezt majd a videó végén említem is, hogy hol tartunk egyelőre, de folytatnunk kell. Úgyhogy még egyszer bocsánat, nem úgy alakult, ahogy terveztem. Folytatjuk az utolsó két laptoppal az elmaradásaim közül. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartotok ma is. Szóval folytassuk is akkor a maradék két laptoppal, és ebből is először az Asus-szal. Mutatom a képernyőt, hogy 3100 forint körül lehetett. Na most nem működő kategóriában árulták, és adták is el, de a leírásban már az szerepel, hogy maga a laptop működik, de nem tudnak róla semmit. És ugye nincsen benne se RAM, se HDD, semmi. Ugye csavarok hiányoznak, egyből le is jön a hátulja. Úgyhogy kezdésnek rakok bele RAM-ot és egy SSD-t, ami már van előtelepített Windows, ezt mindig tesztelésre használom, hogy ne kelljen annyit időzni magával a telepítéssel, hogyha igazából csak annyira van szükség, hogy lássam, hogy bekapcsol egy laptop. Viszont ő még csak vissza sem kérdezett, bekapcsoltam, amint az látható, bootolunk. És már benne is vagyunk Windowsban. Na most az akkumulátor az gatya, viszont maga a laptop működik. Van benne egy Celeron processzor. Azt hiszem, hogy ez cserélhető, nagyjából mindig ezt mondom. De azt hiszem, hogy ez cserélhető, van is vagy egy tucat processzorom, úgyhogy i3-tól i7-ig nagyjából bármit rakhatunk bele, amit maga az alaplap támogat. Ez egy elég könnyű diagnózis volt, úgyhogy erre pontot is teszek. Szokásos módon maszkolóragasztóra felírom, hogy mit lehet róla tudni, milyen processzor van benne, és megyünk tovább. Természetesen az SSD-t és a RAM-ot kiszedem belőle, ugyanis ezekkel szoktam tesztelni. Hátulját föl, és el is rakom.
Aztán folytassuk ezzel a Dell-lel. Ennél már igazi költségekbe kellett, hogy verjem magam, ugyanis 1184 forintba került a laptop. Na most nem volt hozzá se töltő, se akkumulátor. Mutatom közben a hirdetést. Annyit tudunk róla, hogy nem működik, és hogy be van törve a kijelző. Ez elég jó kihívásnak hangzik. Itt van egy égési folt, vagy talán füstölőt tarthattak rajta a szagából ítélve. Most ez annyira nem nagy gond. De ahogy átnézem a laptopot, most ki van húzva a hangszóró, de a HDD csatlakozó benne van, és látok egy Wi-Fi kártyát is, úgyhogy igazából nem nagyon értem a leírást. Úgyhogy rakok bele RAM-ot, kezdésnek L RAM-ot rakok bele, ugyanis oda van írva, hogy DDR3L RAM-ot kér, úgyhogy alacsony feszültségű RAM-mal kezdünk, biztos ami tuti. Aztán az előző SSD, ami ugye előtelepített Windows-zal jön. És itt látom, hogy az egyik pin valószínűleg el van görbülve, úgyhogy ezt szépen óvatosan visszahajlítom, hogy legalább a hátulját fel tudjuk tenni, amíg tesztelünk. Na most nekem gyanús, hogy ki van húzva a hangszóró. Ugyanis miért pont csak az van kihúzva. De minden esetre próbáljuk meg, mit csinál. Az adaptert már ide készítettem, ezeknek a Dell-eknek már ez az új fajta kisebb csatlakozó kell. És amint látszik, tényleg be van törve a kijelző. Most ezután visszadugtam a hangszórót, ugyanis érdekelte, kapunk-e valami hibakódot vagy hibajelzést, ha már ki volt húzva és ennyire gyanús. Úgyhogy itt most egy fejhallgató warning, ugyanis hallgassuk meg, hogy milyen hibakód jön ki a laptopból. Ha jól számolom, akkor 5 darab sípolás volt egymás után, nem hosszú síp, hanem 5 darab rövid. Na most a Dell hivatalos oldala alapján ez egy CMOS elem hibát jelez. Magyarul a BIOS elem valószínűleg vagy nem érintkezik, vagy lemerült. És mivel sajnos innen alulról pont csak látom a sarkát az elemnek, de hozzá nem férek, ezért szét kell szednünk teljesen. És hát ezután elég egyértelművé válik, hogy itt bent már járt valaki, és valamit csináltak, ugyanis tele van szikszalaggal az egyik szalagkábel. Aztán itt egy pillanatra látható is az elem. De öcsém, hogy ez mekkora egy kókánymeló? Szikszalaggal van lefogatva az elem. Valószínűleg eltörték a csatlakozót magát, és úgy gondolták, hogy ez majd akkor a helyén tartja. Na most a szikszalag és az állandó meleg nagyjából annyit eredményez, hogy a szikszalag már nem ragad. Itt mutatom is, hogy már ragasztva volt a foglalat. És ez is elég érdekes módon, ugyanis teljesen széttörték. Abban sem vagyok biztos, hogy csatlakozik rendesen.
Úgyhogy szépen elővesszük a multimétert, és leteszteljük, hogy biztosan működik-e a csatlakozó. Meg hát persze az elemet is megnézzük, hogy mennyi feszültség van benne. Na most itt elsőre mértem 3,1 voltot, aztán tovább bénáztam még magával az elemmel, mire végre tudtam is mutatni kamerán rendesen, hogy mennyit is mérek valójában. Aztán ilyen 2,8, teljesen rendben van az elem. De készültem egy másik elemmel is, biztos ami tuti, hogyha esetleg le lenne merülve az eredeti, ami benne volt. Ez is 2,8 voltot mér, teljesen rendben van mindkét elem. Úgyhogy valószínűleg a foglalattal lesz a baj. Úgyhogy átváltunk kontinuitás módra, és megnézzük, hogy ténylegesen érintkezik-e a belső része a pineknek magával a borddal. Ugye amikor sípol, az azt jelenti, hogy van kontinuitás, ergo érintkeznek mindkét oldalt, a csatlakozók a borddal. Úgyhogy berakom az elemet, és megnézzük, hogy így a külső pineken látom-e a feszültséget, ergo az elem rendesen érintkezik-e a borddal. És igen, tehát 2,9 voltot mérek hátul, kívül. És itt nézem azt is közben, hogy mekkora leszorító erő kell magának az elemnek, hogy érintkezzen. Itt hátul viszont már problémásabb. Tehát itt lehet látni, hogyha nem nyomom le rendesen az elemet, akkor nincsen rendesen kontaktban. Úgyhogy valószínűleg ez volt a probléma, hogy nem volt rendes kontakt. De hát minden rendben, úgyhogy valahogy meg kell oldanunk, hogy jobban érintkezzen az elem a pinekkel. Apró csipesszel, finoman megpróbálom följebb hajlítani a pineket magukat, és itt nagyon sikeresen mutatom is a kamerán, azaz nem, de hát egyszerre próbáltam videózni és hajlítani is az ilyen apró pineket, úgyhogy elnézést. Szépen megpróbáltam kiegyengetni őket és följebb emelni, főleg a hátsó részt, ugyanis ez eléggé lent volt. Ez látszik is, hogy mennyivel lejjebb van hajolva az egyik oldal. És most jöhet az, ami nélkül nem lehetne Frenton Crew videó. Elő a maszkoló ragasztóval. És lefogatjuk úgy az elemet vele, egyrészt, hogy ne érintkezzen semmivel, amivel nem kéne, másrészt pedig úgy, hogy ne mozduljon ki az elem. Sosem elég a maszkoló ragasztóból. Az egyik legjobb találmány a világon. És ez a szikszalag, hát ránézésre jó ötletnek tűnt, de hosszú távon kuka. Úgyhogy rakjuk is vissza, és nézzük meg, hogy így bekapcsol-e a laptop sípolás nélkül. Viszont így most már értem, hogy miért volt kihúzva a hangszóró. Fülsüketítő volt a sípolás amúgy.
Aztán nézzük, hogy mi történik, ha bekapcsolom. Sípolás nincs, ami jó jel, ugyanis azt jelenti, hogy az eredeti problémát sikerült elhárítani, és most nézzük meg, hogy HDMI-n keresztül mi történik. Így viszont sajnos nem ad képet, úgyhogy gyanítom, hogy bootnál vagy boot előtt vagyunk elakadva. Na most itt van valószínűleg egy üzenet a képernyőn. Megpróbáltam végignyomkodni az F gombokat, vagy az Escape-et, Enter-t, de nem reagál semmire. Úgyhogy nem tudom, hogy mit kér éppen, vagy mi a baja. Sajnos képernyő nélkül ezt így nem tudom megállapítani. Esetleg egy másik nem működő Dell-nek a képernyőjét át tudom rakni bele, hogyha kompatibilis a csatlakozója, de egyelőre most ilyenem nincsen. Úgyhogy sajnos ezzel a laptoppal itt meg kell, hogy álljunk. Szokásos maszkolóragasztó, és felírom a diagnózist. Ezennel akkor végeztünk az elmaradásaimmal, és most egyelőre nem rendeltem másik laptopot a két Mac-en kívül, ugyanis eljutottunk odáig, hogy be kéne fejezni az évadot. Szeretném összehasonlítani az eddigi gépeket, amint arról már volt szó is korábban. És persze az is terve van, amit már sokan kértetek többször is, hogy mutassam meg, hogy hogyan szoktam ezeket a gépeket venni Vinteden. Na most ezt egy sortba feltöltöm, ugyanis videónak nagyon rövid lenne, de minden esetre ezt is megcsinálom. Viszont már ahogy azt ugye a videó elején is említettem, most még vele dolgozom, és még mindig várjuk a párját. Ugyanis nem tudom, hogy hol van. Ő viszont eddig elég nagy kihívás. Eddig már, ameddig eljutottam vele, több mint egy óra felvétel készült belőle, ezt több napon keresztül csináltam, ugyanis troubleshootolás és videózás közben, ugye itt azért voltak kihagyások, de haladunk vele, tehát ő egy sokkal jobb epizód lesz, mint ezek az elmaradások voltak, viszont ugye mivel a másik még meg sem jött, így nem tudom befejezni egyelőre. Ha tényleg nem érkezik meg, akkor ő egy külön rész lesz úgy magában. Viszont amint ezzel készen vagyunk, ugye az évadzáró, azt terveztem, hogy megnézzük az eddigi laptopokat, és összehasonlítjuk, hogy melyik milyen volt, melyikek a legjobbak, melyikek a legrosszabbak, melyiket ajánlom egyáltalán, és melyiket kell teljesen elkerülni. Utána pedig elindulunk másik irányba. Itt szeretném kérni tőletek, hogy írjátok meg nekem, szerintetek milyen irányba fogunk menni. Ugye először kezdtük rendes számítógéppel, aztán jöttek a laptopok, hogy most merre folytassuk. Nekem már van elképzelésem, de érdekel, hogy ti mit gondoltok. Úgyhogy köszönöm, hogy velem tartottatok ma is, és találkozunk a következőben. Sziasztok!